Szevasztok! Szerettem volna csinálni egy videót, amiben az Airsoft lövész végre nem egy mítikus fragvadász lényként van ábrázolva, hanem egy megfontolt, taktikus eleme az adott rajnak vagy oldalnak. Megpróbálom a videóban összefoglalni, hogy mit miért csinálok, és miért éppen úgy csinálom, ahogyan. A Nyíregyháza mellett található Ammo Depot pályán vagyunk, a játék neve Rematch. Ez gyakorlatilag egy egyszerű medikrendszeres, kétoldalas támadóvédő játék a pálya belső részén. A feladatom, hogy felkísérjek egy rajt az épületek mögötti erdős részen, kijelölt pontig, ahonnan az ellenfél mozgását jelentették. Ha elértük a pontot, igyekeznünk kell visszatartani, vagy legalább lassítani az ellenfél támadását. Mivel csak a pálya belső része játszik, így nyugodtan sétálok a kerítés mellett. Nem kell ellenfelekre számítanom balról. Kiszúrtam egy sűrű, fatörzses fedezéket, ami valamelyest biztosítani tud engem oldalról. Meg is érkeztünk. Innen már indokolatlan és túl kockázatos lenne tovább menni. Lassan nézek körül, biztos akarok lenni abban, hogy nincs ellenfél körülöttünk. No, csak mozgást látok. Ez egy nagyon nehéz lövés lenne. Nem is tudom egyértelműen azonosítani a célpontot, de mivel ez már ellenséges terület, így csak az ellenfél játékosa lehet. Nem kockáztathatom a lelepleződést, így ezt most el kell engednem. Szétnézek a másik oldalon, ahonnan ellenfelekre lehet számítani. Igyekszem biztosítani a többieket. Lövéseket hallok a közelből. Halkan, nagyon lassan kell mozognom. Fontos, hogy ne tegyek hirtelen mozdulatokat. A mozgás feltűnő. Ha mozgok, nem sokat számít a kili.
csapattársamat eltalálták. Meg is vagy. Meg vagy. Nem nyugodhatok meg, nem rohanhatok azonnal medikelni. Meg kell győződnöm arról, hogy nincs másik ellenfél a közelben. Továbbra is lassan próbálom felmérni az útvonalamat a sérült csapattársamig. Megvolt! Sajnos ez nem jött be. Ki lettem locsolva, ahogyan az várható volt. De most legalább ti is láthatjátok, hogy nem csak kemping és fragvadászat az Airsoft Sniper élete. Találkozunk a pályán. Szevasztok! Hey,